The Adventure of the Creeping Man, a Sherlock Holmes adventure by Arthur Conan Doyle, narrated for you in both Hungarian and English. Please remember to check our extensive playlist section to find great listening material for all the languages you are studying. Now please enjoy the audiobook. Mr. Sherlock Holmes was always of opinion that I should publish the singular facts connected with Professor Presbury, if only to dispel once for all the ugly rumors which some 20 years ago agitated the university and were echoed in the learned societies of London. Sherlock Holmes mindig is azon a véleményen volt, hogy közzé kellene tennem a Presbury professzorral kapcsolatos különös tényeket. Már csak azért is, hogy egyszer s mindenkorra eloszlassam azokat a csúnya pletykákat, amelyek mintegy 20 évvel ezelőtt felkavarták az egyetemet, és visszhangra találtak London tudós társaságaiban. There were, however, certain obstacles in the way, and the true history of this curious case remained entombed in the tin box, which contains so many records of my friend's adventures. Bizonyos akadályok álltak azonban az útban, és e különös eset igaz története abban a bádogdobozban maradt eltemetve, amely barátom kalandjainak oly sok feljegyzését őrzi. Now we have at last obtained permission to ventilate the facts which formed one of the very last cases handled by Holmes before his retirement from practice. Most végre engedélyt kaptunk, hogy nyilvánosságra hozzuk azokat a tényeket, amelyek Holmes egyik legutolsó ügyét alkották, mielőtt visszavonult a gyakorlattól. Even now a certain reticence and discretion have to be observed in laying the matter before the public. Még most is bizonyos tartózkodást és tapintatot kell tanúsítani, amikor az ügyet a nyilvánosság elé tárjuk. It was one Sunday evening early in September of the year 1903 that I received one of Holmes's laconic messages. Come at once if convenient. If inconvenient, come all the same. S.H. 1903. szeptemberének egyik vasárnap estéjén kaptam Holmes egyik szűkszavú üzenetét. Jöjjön azonnal, ha alkalmas. Ha nem alkalmas, akkor is jöjjön. S. H. The relations between us in those latter days were peculiar. A köztünk lévő viszony azokban az utolsó napokban sajátos volt. He was a man of habits, narrow and concentrated habits, and I had become one of them. Szokások embere volt, szűk és összpontosított szokásoké, és én egyikükké váltam. As an institution I was like the violin, the shag tobacco, the old black pipe, the index books and others perhaps less excusable. Intézményként olyan voltam, mint a hegedű, a durva vágású dohány, az öreg fekete pipa, a mutatókönyvek és mások, amelyek talán kevésbé menthetők. When it was a case of active work and a comrade was needed upon whose nerve he could place some reliance, my role was obvious. Amikor tevékeny munkáról volt szó, és olyan társra volt szükség, akinek az idegeire számíthatott, a szerepem nyilvánvaló volt. But apart from this I had uses. De ezen kívül is hasznát vette. I was a whetstone for his mind. Fenőkő voltam az elméje számára. I stimulated him. Ösztönöztem őt. He liked to think aloud in my presence. Szeretett hangosan gondolkodni a jelenlétemben. His remarks could hardly be said to be made to me. Many of them would have been as appropriately addressed to his bedstead. But nonetheless, having formed the habit, it had become in some way helpful that I should register and interject. Megjegyzéseiről aligha lehetett volna elmondani, hogy nekem szóltak. Sokuk épp úgy szólhatott volna az ágykereténe is, mindazonáltal, mivel szokásává vált, valamiképp segítségére volt, hogy én felfogom és közbevettem szavaimat. If I irritated him by a certain methodical slowness in my mentality, that irritation served only to make his own flame-like intuitions and impressions flash up the more vividly and swiftly. Ha ingerelte és gondolkodásom bizonyos módszeres lassúsága, ez az ingerültség csak arra szolgált, hogy saját lángszerű megérzései és benyomásai annál élénkebben és gyorsabban villámlottak fel. Such was my humble role in our alliance. Ilyen volt az én szerény szerepem szövetségünkben. When I arrived at Baker Street, I found him huddled up in his armchair with updrawn knees, his pipe in his mouth and his brow furrowed with thought. Amikor megérkeztem a Baker Streetre, összekuporodva találtam a karosszékében, felhúzott térdekkel, pipával a szájában, homlokát a gondolkodás ráncolta. It was clear that he was in the throes of some vexatious problem.
Nyilvánvaló volt, hogy valamilyen bosszantó probléma kínjaiban vergődik. With a wave of his hand he indicated my old armchair, but otherwise for half an hour he gave no sign that he was aware of my presence. Kézének egy intészével rézsi karosszékemre mutatott, de ezen kívül fél órán át semmi jelét nem adta, hogy tudatában lenne jelenlétemnek. Then with a start he seemed to come from his reverie, and with his usual whimsical smile he greeted me back to what had once been my home. Aztán összerezzenve, mintha felocsúdott volna ábrándozásából, és szokásos tréfás mosolyával üdvözölt engem abban, ami egykor az otthonom volt. You will excuse a certain abstraction of mind, my dear Watson, said he. Elnézi majd bizonyos szórakozottságomat, kedves Watsonom, mondta. Some curious facts have been submitted to me within the last 24 hours, and they in turn have given rise to some speculations of a more general character. Néhány különös tényt terjesztettek elém az elmúlt 24 órában, és ezek viszont általánosabb jellegű spekulációkra adtak ekat. I have serious thoughts of writing a small monograph upon the uses of dogs in the work of the detective. Komolyan fontolgatom, hogy egy kis monográfiát írok a kutyák felhasználásáról a detektív munkában. But surely, Holmes, this has been explored, said I. The Holmes, ezt biztosan feltárták már. Mondtam. Bloodhounds, sleuthhounds. Vérebek. Nyomozó kutyák. No, Watson, that side of the matter is, of course, obvious. Nem, Watson, a dolognak az az oldala természetesen nyilvánvaló. But there is another which is far more subtle. De van egy másik, amely sokkal finomabb. You may recollect that in the case which you, in your sensational way, coupled with the copper beeches, I was able, by watching the mind of the child, to form a deduction as to the criminal habits of the very smug and respectable father. Talán emlékszik rá, hogy abban az ügyben, amelyet ön szenzációhajhász módján a rézbükkösökkel hozott összefüggésbe, a gyermek elméjének megfigyelésével sikerült következtetést levonnom a nagyon önelégült és tiszteletre méltó apa bűnöző szokásaira. Yes, I remember it well. Igen, jól emlékszem rá. My line of thoughts about dogs is analogous. A kutyákról való gondolataim hasonlóak. A dog reflects the family life. A kutya tükrözi a családi életet. Whoever saw a frisky dog in a gloomy family, or a sad dog in a happy one? Ki látott valaha vidám kutyát komor családban, vagy szomorú kutyát boldogban? Snarling people have snarling dogs, dangerous people have dangerous ones. Mogorva embereknek mogorva kutyáik vannak, veszélyes embereknek veszélyesek. And their passing moods may reflect the passing moods of others. És múló hangulataik mások múló hangulatait tükrözhetik. I shook my head. Megráztam a fejem. Surely, Holmes, this is a little far-fetched, said I. Holmes, ez bizony kissé erőltetett. Mondtam. He had refilled his pipe and resumed his seat, taking no notice of my comment. Újra töltötte a pipáját, és visszaült a helyére, ügyet sem vetve megjegyzésemre. The practical application of what I have said is very close to the problem which I am investigating. Annak, amit mondtam, a gyakorlati alkalmazása nagyon közel áll ahhoz a problémához, amelyet vizsgálok. It is a tangled skein, you understand, and I am looking for a loose end. Összegubancolódott gombolyag ez, érti, és egy szabad szálvéget keresek. One possible loose end lies in the question: why does Professor Presbury's faithful wolfhound, Roy, endeavor to bite him? Ég lehetséges szabad szálvég abban a kérdésben rejlik. Miért próbálja megharapni Presbury professzor hűséges farkaskutyája, Roy, a gazdáját? I sank back in my chair in some disappointment. Némi csalódottan hátradőltem a székemben. Was it for so trivial a question as this that I had been summoned from my work? Ilyen csekély kérdés miatt hívtak el a munkámtól. Holmes glanced across at me. Holmes rám pillantott. The same old Watson, said he. A régi jó Watson, mondta. You never learn that the gravest issues may depend upon the smallest thing. Soha sem tanulja meg, hogy a legsúlyosabb kérdések a legapróbb dolgokon múlhatnak.
But is it not on the face of it strange that a staid, elderly philosopher, you've heard of Presbury, of course, the famous Camford physiologist, that such a man whose friend has been his devoted wolfhound should now have been twice attacked by his own dog? De nem különöse első pillantásra, hogy egy higgadt idős filozófust. Hallott persze Presburyről, a híres Camfordi fiziológusról? Hogy egy ilyen embert, akinek barátja volt az odaadó farkaskutyája, immár 2-szer támadta meg a saját kutyája? What do you make of it? Mit gondol erről? The dog is ill. A kutya beteg. Well, that has to be considered. Nos, ezt meg kell fontolni. But he attacks no one else, nor does he apparently molest his master, save on very special occasions. De senki mást nem támad meg, és láthatóan a gazdáját sem bántja, csak nagyon különleges alkalmakkor. Curious, Watson, very curious. Különös, Watson. Nagyon különös. But, young Mr. Bennet is before his time, if that is his ring. De az ifjú Bennet úr idő előtt érkezett, ha az ő csengetése ez. I had hoped to have a longer chat with you before he came. Reméltem, hogy hosszabban beszélgethetünk, mielőtt megjön. There was a quick step on the stairs, a sharp tap at the door, and a moment later the new client presented himself. Gyors léptek hallatszottak a lépcsőn, éles kopogás az ajtón, és egy pillanattal később az új ügyfél megjelent. He was a tall, handsome youth about 30, well-dressed and elegant, but with something in his bearing which suggested the shyness of the student rather than the self-possession of the man of the world. Magas, jóképű fiatalember volt, 30 év körüli, jól öltözött és elegáns, de tartásában volt valami, ami inkább a diák félénkségére utalt, mint a világfi magabiztosságára. He shook hands with Holmes, and then looked with some surprise at me. Kezet fogott Holmesszal, majd némi meglepetéssel nézett rám. This matter is very delicate, Mr. Holmes, he said. Ez az ügy nagyon kényes, Holmes úr, mondta. Consider the relation in which I stand to Professor Presbury, both privately and publicly. Gondolja meg, milyen viszonyban állok Presbury professzorral, mind magánemberként, mind nyilvánosan. I really can hardly justify myself if I speak before any third person. Valóban alig igazolhatom magam, ha harmadik személy előtt beszélek. Have no fear, Mr. Bennet. Ne féljen, Bennet úr. Dr. Watson is the very soul of discretion, and I can assure you that this is a matter in which I am very likely to need an assistant. Dr. Watson maga a megtestesült tapintat, és biztosíthatom, hogy ez olyan ügy, amelyben nagyon valószínű, hogy szükségem lesz segítőtársra. As you like, Mr. Holmes. Ahogy óhajtja, Holmes úr. You will, I am sure, understand my having some reserves in the matter. Bizonyára megérti, hogy bizonyos fenntartásaim vannak az ügyben. You will appreciate it, Watson, when I tell you that this gentleman, Mr. Trevor Bennet, is professional assistant to the great scientist, lives under his roof, and is engaged to his only daughter. Meg fogja érteni, Watson, ha elmondom, hogy ez az úriember, Trevor Bennet úr, a nagy tudós szakmai asszisztense, az ő fedele alatt lakik, és egyetlen lányával jegyesek. Certainly, we must agree that the professor has every claim upon his loyalty and devotion. Bizonyára egyet kell értenünk abban, hogy a professzornak minden joga megvan az ő hűségéhez és odaadásához. But it may best be shown by taking the necessary steps to clear up this strange mystery. Ti ezt legjobban talán úgy lehet bizonyítani, ha megtesszük a szükséges lépéseket e különös rejtély felderítésére. I hope so, Mr. Holmes. Remélem, Holmes úr. That is my one object. Ez az egyetlen célom. Does Dr. Watson know the situation? Ismeri Dr. Watson a helyzetet? I have not had time to explain it. Nem volt időm elmagyarázni. Then perhaps I had better go over the ground again before explaining some fresh developments. Akkor talán jobb lenne, ha újra áttekinteném az alapokat, mielőtt néhány új fejleményt ismertetnék. I will do so myself, said Holmes, in order to show that I have the events in their due order. Magam fogom megtenni, mondta Holmes,
Hogy megmutassam, a megfelelő sorrendben ismerem az eseményeket. The Professor, Watson, is a man of European reputation. A professzor Watson európai hírű ember. His life has been academic. Élete tudományos volt. There has never been a breath of scandal. Soha a botránynak nyoma sem volt. He is a widower with one daughter, Edith. Özvegyember egyetlen leányával, Edith-tel. He is, I gather, a man of very virile and positive, one might almost say combative, character. Úgy tudom, nagyon férfias és határozott, mondhatni harcias jellemű ember. So the matter stood until a very few months ago. Így állt a helyzet egészen néhány hónappal ezelőttig. Then the current of his life was broken. Ekkor életének folyása megtört. He is 61 years of age, but he became engaged to the daughter of Professor Morphy, his colleague in the chair of comparative anatomy. 61 éves, de eljegyezte Morphy professzor lányát, aki az összehasonlító anatómia tanszékén kollégája. It was not, as I understand, the recent courting of an elderly man, but rather the passionate frenzy of youth, for no one could have shown himself a more devoted lover. Nem az idős ember megfontolt udvarlása volt ez, amennyire tudom, hanem inkább az ifjúság szenvedélyes rajongása, mert senki sem mutatkozhatott volna odaadóbb szerelmesnek. The lady, Alice Morphy, was a very perfect girl both in mind and body, so that there was every excuse for the professor's infatuation. A hölgy, Alice Morphy, testben lélekben tökéletes teremtés volt, úgyhogy a professzor rajongása minden tekintetben megérthető volt. Nonetheless, it did not meet with full approval in his own family. Mindazonáltal családjában nem találkozott maradéktalan helyesléssel. We thought it rather excessive, said our visitor. Meglehetősen túlzónak tartottuk, mondta a látogatónk. Exactly. Pontosan. Excessive and a little violent and unnatural. Túlzó és kissé heves és természetellenes. Professor Presbury was rich, however, and there was no objection upon the part of the father. Presbury professzor azonban gazdag volt, és az apa részéről nem volt kifogás. The daughter, however, had other views, and there were already several candidates for her hand, who, if they were less eligible from a worldly point of view, were at least more of an age. A lánynak azonban más nézetei voltak, és keze elnyeréséért már több jelölt is versenyzett, akik, ha világi szempontból kevésbé voltak is megfelelőek, legalább közelebb álltak korban hozzá. The girl seemed to like the professor in spite of his eccentricities. A lány úgy tűnt, kedveli a professzort különbségei ellenére is. It was only age which stood in the way. Csak a kor állt útjában. About this time, a little mystery suddenly clouded the normal routine of the professor's life. Ekkortájt egy kis rejtély homályosította el hirtelen a professzor életének megszokott menetét. He did what he had never done before. Olyasmit tett, amit soha azelőtt. He left home and gave no indication where he was going. Elhagyta otthonát, és semmi jelzést nem adott, hogy hová megy. He was away a fortnight and returned looking rather travel-worn. 2 hétig volt távol, és meglehetősen útfáradtan tért vissza. He made no allusion to where he had been, although he was usually the frankest of men. Nem tett említést arról, hol járt, noha általában a legnyíltabb emberek egyike volt. It chanced, however, that our client here, Mr. Bennet, received a letter from a fellow student in Prague, who said that he was glad to have seen Professor Presbury there, although he had not been able to talk to him. Történetesen azonban ügyfelünk Bennet úr levelet kapott egy prágai diáktársától, aki azt írta, hogy örült, amiért ott láthatta Presbury professzort, bár nem tudott beszélni vele. Only in this way did his own household learn where he had been. Csak így tudta meg saját háza népe, hol járt. Now comes the point. Most jön a lényeg. From that time onwards a curious change came over the professor. Ettől az időtől fogva különös változás ment végbe a professzoron. He became furtive and sly. Szúnyogóvá és ravaszul titkolózóvá vált. Those around him had always the feeling that he was not the man that they had known, but that he was under some shadow which had darkened his higher qualities. A körülötte lévők állandóan úgy érezték,
hogy nem az az ember, akit ismertek, hanem valamiféle árnyék nehezedik rá, amely elhomályosította kiválóbb tulajdonságait. His intellect was not affected. Értelmét nem érintette. His lectures were as brilliant as ever. Előadásai olyan ragyogóak voltak, mint mindig. But always there was something new, something sinister and unexpected. De mindig volt valami új, valami bajós és váratlan. His daughter, who was devoted to him, tried again and again to resume the old relations and to penetrate this mask which her father seemed to have put on. Aki odaadóan szerette, újra meg újra megpróbálta helyreállítani a régi viszonyt és áthatolni ezen az állarcán, amelyet apja láthatóan magára öltött. You, sir, as I understand, did the same, but all was in vain. Ön, uram, amennyire tudom, ugyanezt tette. De mindenek hiába volt. And now, Mr. Bennet, tell in your own words the incident of the letters. És most, Bennet úr, mondja el a saját szavaival a levelek esetét. You must understand, Dr. Watson, that the professor had no secrets from me. Meg kell eltenni, Dr. Watson, hogy a professzornak nem voltak titkai előttem. If I were his son or his younger brother, I could not have more completely enjoyed his confidence. Ha a fia vagy az öccse lettem volna, sem élvezhettem volna teljesebben a bizalmát. As his secretary, I handled every paper which came to him, and I opened and subdivided his letters. Titkáraként minden hozzáérkező iratot én kezeltem, és én bontottam fel és rendeztem szét a leveleit. Shortly after his return, all this was changed. Nem sokkal hazatérte után, mindez megváltozott. He told me that certain letters might come to him from London, which would be marked by a cross under the stamp. Közölte velem, hogy bizonyos levelek érkezhetnek hozzá Londonból, amelyeket a bélyeg alatti kereszt jelöl. These were to be set aside for his own eyes only. Ezeket félre kell tenni, kizárólag az ő szemének. I may say that several of these did pass through my hands, that they had the EC mark, and were in an illiterate handwriting. Elmondhatom, hogy több ilyen levél átment a kezemben, ejtjelzéssel voltak ellátva és tanulatlan kézírással íródtak. If he answered them at all, the answers did not pass through my hands nor into the letter basket in which our correspondence was collected. Ha egyáltalán válaszolt rájuk, a válaszok nem mentek át a kezemben, és nem kerültek a levélkosárba, amelyben levelezésünket gyűjtöttük. And the box, said Holmes. És a doboz, mondta Holmes. Ah, yes, the box. Igen, a doboz. The professor brought back a little wooden box from his travels. A professzor egy kis fadobozt hozott magával útjáról. It was the one thing which suggested a continental tour, for it was one of those quaint carved things which one associates with Germany. Ez volt az egyetlen dolog, ami kontinentális utazásra utalt, mert egyike volt azoknak a régi módi faragott holmiknak, amelyeket az ember Németországgal társít. This he placed in his instrument cupboard. Ezt a műszeres szekrényébe helyezte. One day in looking for a cannula, I took up the box. Egy nap, miközben kanült kerestem, felvettem a dobozt. To my surprise, he was very angry and reproved me in words which were quite savage for my curiosity. Meglepetésemre nagyon dühös lett, és meglehetősen kegyetlen szavakkal fedett meg kíváncsiságomért. It was the first time such a thing had happened, and I was deeply hurt. Először fordult elő ilyesmi, és mélyen bántott. I endeavored to explain that it was a mere accident, that I had touched the box. But all the evening I was conscious that he looked at me harshly, and that the incident was rankling in his mind. Megpróbáltam elmagyarázni, hogy pusztán véletlenül nyúltam a dobozhoz, de egész este éreztem, hogy ridegen néz rám, és az eset ott rágódik a lelkében. Mr. Bennet drew a little diary book from his pocket. Bennet úr egy kis naplókönyvet húzott elő a zsebéből. That was on July 2nd, said he. Ez július 2-án volt, mondta. You are certainly an admirable witness, said Holmes. Ön kétségkívül csodálatra méltó tanú, mondta Holmes. I may need some of these dates, which you have noted. Szükségem lehet ezekre a dátumokra, amelyeket feljegyzett. I learned method among other things from my great teacher. Egyebek között a módszerességet is nagy tanítómestertől tanultam.
From the time that I observed abnormality in his behavior, I felt that it was my duty to study his case. Attól az időtől fogva, hogy rendellenességet észleltem a viselkedésében, úgy éreztem, kötelességem tanulmányozni az esetét. Thus, I have it here that it was on that very day, July 2nd, that Roy attacked the professor as he came from his study into the hall. Így itt áll, hogy éppen azon a napon, július 2-án támadta meg Roy a professzort, amint dolgozó szobájából az előcsarnokba jött. Again on July 11th, there was a scene of the same sort, and then I have a note of yet another upon July 20th. Ismét július 11-én volt egy hasonló jelenet, és aztán van egy feljegyzésem még egyről július 20-áról. After that we had to banish Roy to the stables. Ezután Royt az istállóba kellett száműznünk. He was a dear, affectionate animal. But I fear I weary you. Kedves, ragaszkodó állat volt. De attól tartok, untatom önöket. Mr. Bennet spoke in a tone of reproach, for it was very clear that Holmes was not listening. Bennet úr szemrehányó hangon beszélt, mert nagyon nyilvánvaló volt, hogy Holmes nem figyel. His face was rigid and his eyes gazed abstractedly at the ceiling. Arca mérev volt, és tekintete szórakozottan a mennyezetre merett. With an effort he recovered himself. Erőfeszítéssel magához tért. Singular, most singular, he murmured. Különös, rendkívül különös, mormolta. These details were new to me, Mr. Bennet. Ezek a részletek újak voltak számomra, Bennet úr. I think we have now fairly gone over the old ground, have we not? Azt hiszem, most már eléggé áttekintettük a régi dolgokat, nem igaz? But you spoke of some fresh developments. De ön említett néhány új fejleményt. The pleasant, open face of our visitor clouded over, shadowed by some grim remembrance. Látogatónk kellemes, nyílt arca elborult, valamilyen komor emlék árnyékolta be. What I speak of occurred the night before last, said he. Amiről beszélek, tegnap előtt éjjel történt, mondta. I was lying awake about 2 in the morning when I was aware of a dull, muffled sound coming from the passage. Ébren feküdtem hajnali 2 óra tájban, amikor tompa, folytott hangra lettem figyelmes a folyosóról. I opened my door and peeped out. Kinyitottam az ajtómat és kikukucskáltam. I should explain that the professor sleeps at the end of the passage. El kell mondanom, hogy a professzor a folyosó végén alszik. The date being? Asked Holmes. A dátum? Kérdezte Holmes. Our visitor was clearly annoyed at so irrelevant an interruption. Látogatónk szemlátomást bosszankodott az ennyire lényegtelen közbeszóláson. I have said, sir, that it was the night before last, that is, September 4th. Mondtam, uram, hogy tegnap előtt éjjel volt, vagyis szeptember 4-én. Holmes nodded and smiled. Holmes bólintott és elmosolyodott. Pray continue, said he. Kérem, folytassa, mondta. He sleeps at the end of the passage and would have to pass my door in order to reach the staircase. A folyosó végén alszik, és el kell haladnia az ajtóm előtt, hogy a lépcsőhöz jusson. It was a really terrifying experience, Mr. Holmes. Valóban szörnyű élmény volt, Holmes úr. I think that I am as strong-nerved as my neighbors, but I was shaken by what I saw. Azt hiszem, olyan erős idegzetű vagyok, mint bárki más, de megrendített, amit láttam. The passage was dark save that one window halfway along it threw a patch of light. A folyosó sötét volt, csak egy ablak a közepén vetett egy fényfoltot. I could see that something was coming along the passage, something dark and crouching. Láttam, hogy valami jön a folyosón, valami sötét és guggolva haladó. Then suddenly it emerged into the light, and I saw that it was he. Aztán hirtelen a fénybe ért, és láttam, hogy ő az. He was crawling, Mr. Holmes crawling. 4 kézláb mászott, Holmes úr. Mászott? He was not quite on his hands and knees. Nem egészen a kezein és a térdein volt. I should rather say on his hands and feet,
with his face sunk between his hands. Inkább azt mondanám, hogy a kezein és a lábain, arcát a kezei közé süllyesztve. Yet he seemed to move with ease. Mégis könnyedén mozgott. I was so paralyzed by the sight that it was not until he had reached my door that I was able to step forward and ask if I could assist him. Annyira megbénított a látvány, hogy csak amikor az ajtómhoz ért, tudtam előlépni és megkérdezni, segíthetek-e neki. His answer was extraordinary. Válasza rendkívüli volt. He sprang up, spat out some atrocious word at me, and hurried on past me and down the staircase. Felpattant, valami szörnyű szót köpött felém, és elsietett mellettem és le a lépcsőn. I waited about for an hour, but he did not come back. Vártam vagy egy órát, de nem jött vissza. It must have been daylight before he regained his room. Biztosan kivilágosodott, mire visszatért a szobájába. Well, Watson, what make you of that? Asked Holmes with the air of the pathologist who presents a rare specimen. Nos, Watson, mit szól ehhez? Kérdezte Holmes annak a korboncnoknak a levegőjével, aki ritka példányt mutat be. Lumbago, possibly. Esetleg lumbago. I have known a severe attack make a man walk in just such a way, and nothing would be more trying to the temper. Tudok olyan súlyos rohamról, amely pontosan így járatta az embert, és semmi sem próbálná jobban a türelmét. Good Watson. Watson. You always keep us flat-footed on the ground. Ön mindig a földön tart minket. 2 lábbal a talajon. But we can hardly accept lumbago, since he was able to stand erect in a moment. De alig fogadhatjuk el a lumbágót, mivel egy pillanat alatt felegyenesedett. He was never better in health, said Bennet. Soha nem volt egészségesebb, mondta Bennet. In fact, he is stronger than I have known him for years. Valójában erősebb, mint ahogy évek óta ismerem. But there are the facts, Mr. Holmes. De ezek a tények, Holmes úr. It is not a case in which we can consult the police, and yet we are utterly at our wits' end as to what to do, and we feel in some strange way that we are drifting towards disaster. Ez nem olyan eset, amelyben a rendőrséghez fordulhatunk, mégis teljesen tanácstalanok vagyunk, hogy mit tegyünk, és valamilyen különös módon úgy érezzük, hogy a katasztrófa felé sodródunk. Edith, Miss Presbury, feels as Abutu that we cannot wait passively any longer. Edith, Miss Presbury, úgy érzi, ahogyan én is, hogy nem várhatunk tovább tétlenül. It is certainly a very curious and suggestive case. Ez kétségkívül nagyon különös és sokat mondó eset. What do you think, Watson? Mit gondol, Watson? Speaking as a medical man, said I, it appears to be a case for an alienist. Orvosi szempontból szólva. Mondtam, úgy tűnik ez elmeorvosi eset. The old gentleman's cerebral processes were disturbed by the love affair. Az idős úr agyi működését megzavarta a szerelmi ügy. He made a journey abroad in the hope of breaking himself of the passion. Külföldi utazást tett abban a reményben, hogy megszabadul a szenvedélytől. His letters and the box may be connected with some other private transaction, a loan perhaps or share certificates which are in the box. A levelei és a doboz összefügghetnek valamilyen más magánügylettel. Talán kölcsönnel vagy részvényekkel, amelyek a dobozban vannak. And the wolfhound no doubt disapproved of the financial bargain. Ez a farkaskutya kétségkívül helytelenítette a pénzügyi üzletet. No, Watson, there is more in it than this. Nem, Watson, több van ebben ennél. Now I can only suggest. Most csak annyit javasolhatok. What Sherlock Holmes was about to suggest will never be known, for at this moment the door opened and a young lady was shown into the room. Hogy mit akart javasolni Sherlock Holmes, azt soha nem fogjuk megtudni, mert ebben a pillanatban kinyílt az ajtó, és egy fiatal hölgyet vezettek be a szobába. As she appeared, Mr. Bennet sprang up with a cry and ran forward with his hands out to meet those which she had herself outstretched. Megjelenésekor Bennet úr felkiáltva felugrott és előre sietett kitárt kézzel, hogy találkozzon a hölgy ugyancsak kinyújtott kezeivel. Edith, dear, nothing the matter, I hope?
Edith, drágám, remélem semmi baj? I felt I must follow you. Oh, Jack, I have been so dreadfully frightened. It is awful to be there alone. Úgy éreztem, követnem kell. Oh, Jack, rettenetesen megijedtem. Borzasztó volt ott egyedül lenni. Mr. Holmes, this is the young lady I spoke of. This is my fiancé. Holmes, úr, ez az a fiatal hölgy, akiről beszéltem. Ő a menyasszonyom. We were gradually coming to that conclusion. Were we not, Watson? Holmes answered with a smile. Fokozatosan jutottunk erre a következtetésre. Nem igaz, Watson? Felelte Holmes mosolyogva. I take it, Miss Presbury, that there is some fresh development in the case, and that you thought we should know? Úgy veszem, Miss Presbury, hogy van valami új fejlemény az ügyben, és gondolta, hogy tudnunk kellene róla? Our new visitor, a bright, handsome girl of a conventional English type, smiled back at Holmes as she seated herself beside Mr. Bennet. Új látogatónk, egy szép, okos, hagyományos angol típusú lány, visszamosolygott Holmesra, miközben leült Bennet úr mellé. When I found Mr. Bennet had left his hotel, I thought I should probably find him here. Amikor megtudtam, hogy Bennet úr elhagyta a szállodáját, gondoltam, valószínűleg itt találom. Of course, he had told me that he would consult you. Természetesen elmondta nekem, hogy önt fogja felkeresni. But, oh, Mr. Holmes, can you do nothing for my poor father? De, oh, Holmes úr, nem tehet semmit szegény apámért? I have hopes, Miss Presbury, but the case is still obscure. Vannak reményeim, Miss Presbury, de az eset még homályos. Perhaps what you have to say may throw some fresh light upon it. Talán amit el akar mondani, az új fényt vethet rá. It was last night, Mr. Holmes. Tegnap éjjel volt, Holmes úr. He had been very strange all day. Egész nap nagyon különösen viselkedett. I am sure that there are times when he has no recollection of what he does. Biztos vagyok benne, hogy vannak idők, amikor nem emlékszik arra, amit tesz. He lives as in a strange dream. Úgy él, mint egy különös álomban. Yesterday was such a day. Tegnap ilyen nap volt. It was not my father with whom I lived. Nem az apámmal éltem együtt. His outward shell was there, but it was not really he. A külső burka ott volt, de valójában nem ő volt. Tell me what happened. Mondja el, mi történt. I was awakened in the night by the dog barking most furiously. Az éjjel ébresztett fel a kutya őrjöngő ugatása. Poor Roy, he is chained now near the stable. Szegény Roy, most az istálló közelében van láncon. I may say that I always sleep with my door locked, for as Jack, as Mr. Bennet will tell you, we all have a feeling of impending danger. Elárulhatom, hogy mindig zárt ajtóval alszom, mert ahogy Bennet úr. Elmondja önnek, mindannyiunknak van egy közelgő veszély érzete. My room is on the second floor. A szobám a második emeleten van. It happened that the blind was up in my window and there was bright moonlight outside. Történetesen a szobám redőnye fent volt, és odakint fényes holdfény volt. As I lay with my eyes fixed upon the square of light, listening to the frenzied barkings of the dog, I was amazed to see my father's face looking in at me. Ahogy feküdtem, szemeimet a négyszögletes fényfoltra szegezve, hallgatva a kutya eszeveszett ugatását, elképedve láttam apám arcát, amint benéz rám. Mr. Holmes, I nearly died of surprise and horror. Holmes úr, majdnem meghaltam a meglepetéstől és a rémülettől. There it was pressed against the window pane, and one hand seemed to be raised as if to push up the window. Ott volt az ablaktáblához nyomva, és egyik keze, mintha felemelkedett volna, hogy feltoljon az ablakot. If that window had opened, I think I should have gone mad. Ha az ablak kinyílt volna, azt hiszem, megőrültem volna. It was no delusion, Mr. Holmes. Nem volt érzékcsalódás, Holmes úr. Don't deceive yourself by thinking so. Ne ámítsa magát azzal, hogy annak gondolja. I dare say it was 20 seconds or so that I lay paralyzed and watched the face. Azt hiszem, mintegy 20 másodpercig feküdtem megbénultan, és néztem az arcot. Then it vanished, but I could not.
I could not spring out of bed and look out after it. Aztán eltűnt, de nem tudtam. Nem tudtam kiugrani az ágyból és utána nézni. I lay cold and shivering till morning. Fázva és remegve feküdtem reggelig. At breakfast he was sharp and fierce in manner, and made no allusion to the adventure of the night. Reggeli közben éles és vad volt a modóra, és semmi utalást nem tett az éjszakai kalandra. Neither did I, but I gave an excuse for coming into town. And here I am. Enszem tettem, de ürügyet találtam, hogy bejöjjek a városba. És itt vagyok. Holmes looked thoroughly surprised at Miss Presbury's narrative. Holmes láthatóan teljesen meglepte Miss Presbury elbeszélése. My dear young lady, you say that your room is on the second floor. Kedves kisasszony, azt mondja, hogy a szobája a második emeleten van. Is there a long ladder in the garden? Van hosszú létra a kertben? No, Mr. Holmes, that is the amazing part of it. Nem, Holmes úr, éppen ez a csodálatos benne. There is no possible way of reaching the window. And yet he was there. Nincs semmiféle mód az ablak elérésére. És mégis ott volt. The date being September 5th, said Holmes. A dátum szeptember 5-e, mondta Holmes. That certainly complicates matters. Ez mindenképpen bonyolítja a dolgokat. It was the young lady's turn to look surprised. Most a fiatal hölgyön volt a sor, hogy meglepetten nézzen. This is the second time that you have alluded to the date, Mr. Holmes, said Bennet. Ez a második alkalom, hogy a dátumra utalt, Holmes úr, mondta Bennet. Is it possible that it has any bearing upon the case? Lehetséges, hogy bármi köze van az ügyhez? It is possible, very possible, and yet I have not my full material at present. Lehetséges, nagyon is lehetséges, és mégis jelenleg nincs meg a teljes anyagom. Possibly you are thinking of the connection between insanity and phases of the moon. Esetleg az elmezavar és a holdtölte közötti kapcsolatra gondol? No, I assure you. Nem, biztosíthatom. It was quite a different line of thought. Egészen más gondolatmenet volt. Possibly you can leave your notebook with me and I will check the dates. Ha esetleg itt tudná hagyni a jegyzetfüzetét, ellenőrizem a dátumokat. Now I think, Watson, that our line of action is perfectly clear. Most úgy vélem, Watson, hogy a cselekvési irányunk tökéletesen világos. This young lady has informed us, and I have the greatest confidence in her intuition, that her father remembers little or nothing which occurs upon certain dates. Ez a fiatal hölgy arról tájékoztatott. És a legnagyobb bizalommal vagyok a megérzése iránt, hogy apja alig vagy egyáltalán nem emlékszik arra, ami bizonyos napokon történik. We will therefore call upon him as if he had given us an appointment upon such a date. Ezért felkeressük, mintha ő adott volna nekünk találkozót egy ilyen napon. He will put it down to his own lack of memory. Saját emlékezet kihagyásának fogja tulajdonítani. Thus we will open our campaign by having a good close view of him. Így nyitjuk meg hadjáratunkat azzal, hogy közeli jó szemügyre vesszük. That is excellent, said Mr. Bennet. Ez kitűnő, mondta Bennet úr. I warn you, however, that the professor is irascible and violent at times. Figyelmeztetem azonban, hogy a professzor olykor ingerült és erőszakos. Holmes smiled. Holmes elmosolyodott. There are reasons why we should come at once. Very cogent reasons if my theories hold good. Megvan az oka, miért kell azonnal mennünk. Nagyon nyomós okok, ha elméleteim helytállóak. Tomorrow, Mr. Bennet will certainly see us in Camford. Holnap Bennet úr biztosan Camfordban lesz alkalmuk látni minket. There is, if I remember right, an inn called the Checkers, where the port used to be above mediocrity, and the linen was above reproach. Van, ha jól emlékszem, egy szaktábla nevű fogadó, ahol a portóiból régen felülmúlta a középszert, és az ágynemű kifogástalan volt. I think, Watson, that our lot for the next few days might lie in less pleasant places.
Azt hiszem, Watson, hogy sorsunk a következő napokban kevésbé kellemes helyekre is vethetne. Monday morning found us on our way to the famous university town, an easy effort on the part of Holmes, who had no routes to pull up, but one which involved frantic planning and hurrying on my part, as my practice was by this time not inconsiderable. Hétfő reggel a híres egyetemi város felé tartottunk. Holmes részéről könnyű vállalkozás volt, akinek nem kellett gyökereket kitépnie, de az én részemről lázas tervezést és sietséget igényelt, mivel praxisom ekkorra már nem volt jelentéktelen. Holmes made no allusion to the case until after we had deposited our suitcases at the ancient hostel of which he had spoken. Holmes nem utalt az ügyre, amíg le nem tettük bőröngyeinket az ő által említett régi fogadóban. I think, Watson, that we can catch the professor just before lunch. Azt hiszem, Watson, elérhetjük a professzort közvetlenül ebéd előtt. He lectures at 11 and should have an interval at home. 11-kor tart előadást, és utána otthon lesz egy szünete. What possible excuse have we for calling? Milyen ürügyünk lehetne a látogatásra? Holmes glanced at his notebook. Holmes bepillantott a jegyzetfüzetébe. There was a period of excitement upon August 26th. Augusztus 26-án volt egy izgatott időszak. We will assume that he is a little hazy as to what he does at such times. Feltételezzük, hogy kissé homályosan emlékszik arra, mit csinál ilyen időkben. If we insist that we are there by appointment, I think he will hardly venture to contradict us. Ha ragaszkodunk ahhoz, hogy megbeszélés alapján vagyunk ott, aligha merészeli majd ellent mondani nekünk. Have you the effrontery necessary to put it through? Megvan-e az ehhez szükséges arcátlansága? We can but try. Megpróbálhatjuk. Excellent, Watson. Kitűnő, Watson. Compound of the Busy Bee and Excelsior. A szorgosz méh és az Excelsior keveréke. We can but try. The motto of the firm. Megpróbálhatjuk. A cég jelmondata. A friendly native will surely guide us. Egy barátságos benszülött biztosan útba igazít. Such a one on the back of a smart hansom swept us past a row of ancient colleges and finally turning into a tree-lined drive pulled up at the door of a charming house, girt round with lawns and covered with purple wisteria. Égi Ilian személy egy elegáns bérkocsiban elvitt minket egy sor ősi kollégium mellett, és végül egy fasorral szegélyezett felhajtóra kanyarodva megállt egy bájos ház ajtajánál, amelyet gyepek öveztek és lila akácfürtök borítottak. Professor Presbury was certainly surrounded with every sign not only of comfort but of luxury. Presbury professzort kétségtelenül nem csak a kényelem, hanem a fényűzés minden jele is körülvette. Even as we pulled up, a grizzled head appeared at the front window, and we were aware of a pair of keen eyes from under shaggy brows which surveyed us through large horn glasses. Amint megálltunk, egy őszülő fej jelent meg az ablakban, és éles szemeket láttunk bozontos szemöldökök alól, amelyek nagy szarukeretes szemüvegen át vizslatoltak minket. A moment later we were actually in his sanctum, and the mysterious scientist whose vagaries had brought us from London was standing before us. Egy pillanattal később valóban az ő szentélyében voltunk, és a titokzatos tudós, akinek szeszélyei Londonból idehoztak minket, előttünk állt. There was certainly no sign of eccentricity either in his manner or appearance, for he was a portly, large-featured man, grave, tall, and frock-coated, with the dignity of bearing which a lecturer needs. Szemmodorában, sem megjelenésében nem volt semmi jele a különbségnek, mert testes, nagyvonású ember volt, komoly, magas és szalonkabátos, azzal a méltóságteljes tartással, amelyre egy előadónak szüksége van. His eyes were his most remarkable feature, keen, observant, and clever to the verge of cunning. Szemei voltak legfeltűnőbb vonásai, élesek, figyelők és okosak a ravasság határáig. He looked at our cards. Megnézte névjegyeinket. Pray sit down, gentlemen. Kérem, üljenek le, uraim. What can I do for you? Miben lehetek szolgálatukra? Mr. Holmes smiled amiably. Holmes úr barátságosan elmosolyodott. It was the question which I was about to put to you, Professor.
Éppen ezt a kérdést akartam feltenni önnek, professzor úr. To me, sir. Nekem, uram. Possibly there is some mistake. Lehetséges, hogy tévedés történt. I heard through a second person that Professor Presbury of Camford had need of my services. Másodkézből hallottam, hogy a Camfordi Presbury professzornak szüksége van a szolgálataimra. Oh, indeed. Ó, valóban. It seemed to me that there was a malicious sparkle in the intense grey eyes. Úgy tűnt nekem, hogy rosszindulatú szikra csillan az átható szürke szemekben. You heard that, did you? Ezt hallotta, ugye? May I ask the name of your informant? Megkérdezhetem az értesítője nevét? I am sorry, professor, but the matter was rather confidential. Sajnálom, professzor úr, de az ügy meglehetősen bizalmas volt. If I have made a mistake, there is no harm done. Ha tévedtem, nem történt semmi baj. I can only express my regret. Csak sajnálatomat fejezhetem ki. Not at all. Dehogy. I should wish to go further into this matter. Szeretném, ha mélyebbre mennénk ebben az ügyben. It interests me. Érdekel. Have you any scrap of writing, any letter or telegram to bear out your assertion? Van-e bármi feljegyzése, levele vagy távirata, amely alátámasztaná az állítását? No, I have not. Nem, nincs. I presume that you do not go so far as to assert that I summoned you? Feltételezem, nem megy odáig, hogy azt állítsa, én hívattam önt? I would rather answer no questions, said Holmes. Inkább nem válaszolnék kérdésekre, mondta Holmes. No, I dare say not, said the professor with asperity. Nem, gondolom nem, mondta a professzor éles hangon. However, that particular one can be answered very easily without your aid. Mindazonáltal arra a bizonyos kérdésre nagyon könnyen lehet válaszolni az ön segítsége nélkül is. He walked across the room to the bell. Átsétált a szobán a csengőhöz. Our London friend, Mr. Bennet, answered the call. Londoni barátunk Bennet úr válaszolt a hívásra. Come in, Mr. Bennet. Jöjjön be, Bennet úr. These two gentlemen have come from London under the impression that they have been summoned. Ez a két úriember Londonból jött, abban a hitben, hogy hívták őket. You handle all my correspondence. Ön kezeli minden levelezésemet. Have you a note of anything going to a person named Holmes? Van-e feljegyzése arról, hogy bármit küldtünk volna egy Holmes nevű személynek? No, sir, Bennet answered with a flush. Nem, uram, felelte Bennet pirulva. That is conclusive, said the professor, glaring angrily at my companion. Ez meggyőző, mondta a professzor, dühösen villogó szemmel nézve társamra. Now, sir, he leaned forward with his two hands upon the table. It seems to me that your position is a very questionable one. Most, uram, két kezével az asztalra támaszkodva előrehajolt. Úgy tűnik nekem, hogy az ön helyzete nagyon is megkérdőjelezhető. Holmes shrugged his shoulders. Holmes megvonta a vállát. I can only repeat that I am sorry that we have made a needless intrusion. Csak megismételhetem, hogy sajnálom, ha szükségtelen betolakodást követtünk el. Hardly enough, Mr. Holmes, the old man cried, in a high screaming voice, with extraordinary malignancy upon his face. Ez aliga elég, Holmes úr, kiáltotta az öregember magas, vizító hangon, rendkívüli rosszindulattal az arcán. He got between us and the door as he spoke, and he shook his two hands at us with furious passion. Miközben beszélt, közénk és az ajtó közé állt, és dühös szenvedéllyel rázta felénk két kezét. You can hardly get out of it so easily as that. Ilyen könnyen alig haúzhatja meg. His face was convulsed, and he grinned and gibbered at us in his senseless rage. Árka eltorzult, és értelmetlen dühében vicsorogva, és zagyválva fortyogott felénk. I am convinced that we should have had to fight our way out of the room if Mr. Bennet had not intervened. Meggyőződésem, hogy ki kellett volna harcolnunk magunkat a szobából, ha Bennet úr nem avatkozik közbe. My dear professor, he cried,
Consider your position! Kedves professzor úr! Kiáltotta. Gondoljon a helyzetére! Consider the scandal at the university. Gondoljon az egyetemi botrányra. Mr. Holmes is a well-known man. Holmes úr közismert ember. You cannot possibly treat him with such discourtesy. Nem bánhat vele ilyen udvariatlanul. Sulkily our host, if I may call him so, cleared the path to the door. Ducogva házigazdánk, ha szabad így neveznem, utat engedett az ajtóhoz. We were glad to find ourselves outside the house and in the quiet of the tree-lined drive. Örültünk, hogy a házon kívül találtuk magunkat, a fasorral szegélyezett felhajtpópunk két felhajtó csendjében. Holmes seemed greatly amused by the episode. Holmes-t láthatóan nagyon szórakoztatta az epizód. Our learned friend's nerves are somewhat out of order, said he. Tudós barátunk idegei kissé ziláltak, mondta. Perhaps our intrusion was a little crude, and yet we have gained that personal contact which I desired. Talán betolakodásunk kissé durva volt, mégis megkaptuk azt a személyes kapcsolatot, amelyet kívántam. But dear me, Watson, he is surely at our heels. De teremtőm, Watson, biztosan a nyomunkban van. The villain still pursues us. A gazember még mindig üldöz bennünket. There were the sounds of running feet behind, but it was, to my relief, not the formidable professor, but his assistant who appeared round the curve of the drive. Futó léptek hangja hallatszott mögöttünk, de megkönnyebbülésemre nem a félelmetes professzor, hanem asszisztense jelent meg a felhajtó kanyarulatán. He came panting up to us. Lihegve futott hozzánk. I am so sorry, Mr. Holmes. Nagyon sajnálom, Holmes úr. I wish to apologize. Bocsánatot szerettem volna kérni. My dear sir, there is no need. Kedves uram, semmi szükség rá. It is all in the way of professional experience. Ez mind a szakmai tapasztalat része. I have never seen him in a more dangerous mood. Soha nem láttam veszélyesebb hangulatban. But he grows more sinister. De egyre baljósabbá válik. You can understand now why his daughter and I are alarmed. Most már megértheti, miért vagyunk riadalomban a lánya meg én. And yet his mind is perfectly clear. És mégis elméje tökéletesen tiszta. Too clear, said Holmes. Túl tiszta, mondta Holmes. That was my miscalculation. Ez volt a számítási hibám. It is evident that his memory is much more reliable than I had thought. Nyilvánvaló, hogy emlékezete sokkal megbízhatóbb, mint gondoltam. By the way, can we, before we go, see the window of Miss Presbury's room? Apropó, mielőtt elmennénk, megnézhetjük Miss Presbury szobájának ablakát? Mr. Bennet pushed his way through some shrubs and we had a view of the side of the house. Bennet úr áttört néhány bokron és feltárult előttünk a ház oldala. It is there. Ott van. The second on the left. A második balról. Dear me, it seems hardly accessible. Teremtőm, szinte megközelíthetetlennek tűnik. And yet you will observe that there is a creeper below and a water pipe above which gives some foothold. Mégis észreveheti, hogy alul kúszó növény van és felül vízcsövet, amelyek némi fogódzót adnak. I could not climb it myself, said Mr. Bennet. Én magam nem tudnék felmászni rajta, mondta Bennet úr. Very likely. Könnyen lehet. It would certainly be a dangerous exploit for any normal man. Minden bizonnyal veszélyes vállalkozás lenne bármely normális ember számára. There was one other thing I wished to tell you, Mr. Holmes. Volt még egy dolog, amit el akartam mondani, Holmes úr. I have the address of the man in London, to whom the professor writes. Megvan annak a londoni embernek a címe, akinek a professzor ír. He seems to have written this morning, and I got it from his blotting paper. Úgy tűnik, ma reggel írt, és az itatós papírjáról vettem le. It is an ignoble position for a trusted secretary. But what else can I do? Nemtelen helizet egy megbízható titkár számára?
De mit tehetnék mást? Holmes glanced at the paper and put it into his pocket. Holmes rápillantott a papírra és a zsebébe tette. Dorak, a curious name. Dorak. Különös név. Slavonic, I imagine. Szláv, gondolom. Well, it is an important link in the chain. Nos, ez egy fontos láncszem. We return to London this afternoon, Mr. Bennet. Ma délután visszatérünk Londonba, Bennet úr. I see no good purpose to be served by our remaining. Nem látom semmi hasznát annak, hogy maradjunk. We cannot arrest the professor, because he has done no crime, nor can we place him under constraint, for he cannot be proved to be mad. Nem tartóztathatjuk le a professzort, mert nem követett el bűnt, és nem is helyezhetjük korlátozás alá, mert nem bizonyítható, hogy elmebeteg. No action is as yet possible. Egyelőre semmiféle intézkedés nem lehetséges. Then what on earth are we to do? De akkor mi az ördögöt tegyünk? A little patience, Mr. Bennet. Egy kis türelmet, Bennet úr. Things will soon develop. A dolgok hamarosan kifejlődnek, but unless I am mistaken, next Tuesday may mark a crisis. Ha nem tévedek, a jövő kedválságot hozhat. Certainly we shall be in Camford on that day. Azon a napon biztosan Camfordban leszünk. Meanwhile, the general position is undeniably unpleasant, and if Miss Presbury can prolong her visit, addig is az általános helyzet tagadhatatlanul kellemetlen, és ha Miss Presbury meghosszabbíthatná látogatását, that is easy. Az könnyű. Then let her stay till we can assure her that all danger is past. Akkor maradjon, amíg biztosíthatjuk, hogy minden veszély elmúlt. Meanwhile, let him have his way and do not cross him. Addig is hadd tegye a dolgát, és ne szálljanak szembe vele. So long as he is in a good humor, all is well. Amíg jó kedvében van, addig minden rendben. There he is, said Bennet in a startled whisper. Ott van, mondta Bennet ilyet suttogással. Looking between the branches, we saw the tall, erect figure emerge from the hall door and look around him. Az ágak között nézve láttuk a magas, egyenes alakot kilépni az előcsarnok ajtaján és körülnézni. He stood leaning forward, his hands swinging straight before him, his head turning from side to side. Előrehajolva állt, karjai egyenesen előtte lógtak, feje ide-oda fordult. The secretary with a last wave slipped off among the trees, and we saw him presently rejoin his employer, the two entering the house together in what seemed to be animated and even excited conversation. A titkár egy utolsó intesszel elsúrant a fák között, és hamarosan láttuk, hogy visszatér munkáltatójához, majd ketten együtt léptek be a házba, láthatóan élénk, sőt, izgatott beszélgetésbe merülve. I expect the old gentleman has been putting two and two together, said Holmes as we walked hotelwards. Gondolom, az öreg úr összerakta a kettes kétszer kettőt, mondta Holmes, miközben a szállás felé sétáltunk. He struck me as having a particularly clear and logical brain, from the little I saw of him. Az a benyomásom volt, a kevésből, amit láttam, hogy különösen világos és logikus elméje van. Explosive, no doubt. But then from his point of view he has something to explode about, if detectives are put on his track, and he suspects his own household of doing it. Robbanékony, kétségtelen, de az ő szempontjából van is miért robbanni, ha nyomozókat állítanak a nyomába, és saját házanépét gyanúsítja ezzel. I rather fancy that friend Bennet is in for an uncomfortable time. Gyanítom, hogy Bennet barátunkra kényelmetlen idők várnak. Holmes stopped at a post office and sent off a telegram on our way. Holmes megállt egy posztahivatalnál, és táviratot adott fel útközben. The answer reached us in the evening, and he tossed it across to me. A válasz este érkezett meg, és átdobta nekem. Have visited the Commercial Road and seen Dorak. Meglátogattam a Commercial Roadot, és láttam Dorakot. Suave person, bohemian, elderly. Nyájas személy, cseh, időnál. Keeps large general store, Mercer. Nagy vegyes kereskedést vezet, Mercer.
Mercer is since your time, said Holmes. Mercer az önideje után jött, mondta Holmes. He is my general utility man, who looks up routine business. Ő az általános mindeneském, aki a rutinügyeket intézi. It was important to know something of the man with whom our professor was so secretly corresponding. Fontos volt tudni valamit arról az emberről, akivel a professzorunk oly titokban levelezett. His nationality connects up with the Prague visit. Nemzetisége összekapcsolódik a prágai látogatással. Thank goodness that something connects with something, said I. Hála Istennek, hogy valami összefügg valamivel, mondtam. At present, we seem to be faced by a long series of inexplicable incidents with no bearing upon each other. Jelenleg úgy tűnik, megmagyarázhatatlan események hosszú sorával állunk szemben, amelyeknek semmi közük egymáshoz. For example, what possible connection can there be between an angry wolfhound and a visit to Bohemia? Or either of them with a man crawling down a passage at night? Például milyen lehetséges kapcsolat lehet egy dühös farkaskutya és egy csehországi látogatás között, vagy bármelyiküknek egy éjjel a folyosón mászó emberrel? As to your dates, that is the biggest mystification of all. Ami az ön dátumait illeti, az a legnagyobb rejtély mindenből. Holmes smiled and rubbed his hands. Holmes elmosolyodott és dörzsölte a kezeit. We were, I may say, seated in the old sitting room of the ancient hotel, with a bottle of the famous vintage of which Holmes had spoken on the table between us. Megjegyeztem, hogy a régi szálloda régi szalonjában ültünk, közöttünk az asztalon a híres évjáratú bor, amelyről Holmes beszélt. Well, now let us take the dates first, said he, his fingertips together and his manner as if he were addressing a class. Nos, vegyük először a dátumokat, mondta, ujjhegyeit összérintve, és olyan modorban, mintha egy osztályt szólítana meg. This excellent young man's diary shows that there was trouble upon July 2nd, and from then onwards it seems to have been at 9-day intervals, with, so far as I remember, only one exception. Kiváló fiatalember naplója azt mutatja, hogy július 2-án volt baj, és attól fogva úgy tűnik 9 naponként ismétlődött, amennyire emlékszem, egyetlen kivétellel. Thus, the last outbreak upon Friday was on September 3rd, which also falls into the series, as did August 26th, which preceded it. Így az utolsó kitörés pénteken, szeptember 3-án volt, ami szintén beleillik a sorba, csak úgy, mint az azt megelőző augusztus 26-a. The thing is beyond coincidence. Ez már túlmegy a véletlenen. I was forced to agree. Kénytelen voltam egyetérteni. Let us then form the provisional theory that every 9 days the professor takes some strong drug which has a passing but highly poisonous effect. Állítsuk fel akkor az ideiglenes elméletet, hogy a professzor 9 naponként valamilyen erős szert vesz be, amelynek múló, de rendkívül mérgező hatása van. His naturally violent nature is intensified by it. Természetéből fakadó hevességét fokozza. He learned to take this drug while he was in Prague, and is now supplied with it by a Bohemian intermediary in London. Prágában tanulta meg bevenni ezt a szert, és most egy londoni cseh közvetítő látja el vele. This all hangs together, Watson. Ez mind összefügg, Watson. But the dog, the face at the window, the creeping man in the passage. De a kutya, az ark az ablakban, a mászó ember a folyosón? Well, well, we have made a beginning. Nos, elkezdtük. I should not expect any fresh developments until next Tuesday. Jövő keddig nem várnék újabb fejleményeket. In the meantime, we can only keep in touch with friend Bennett and enjoy the amenities of this charming town. Addig csak tarthatjuk a kapcsolatot Bennett barátunkkal, és élvezhetjük bájos város kényelmi lehetőségeit. In the morning, Mr. Bennett slipped round to bring us the latest report. Reggel Bennett úr átugrott, hogy meghozza a legfrissebb híreket. As Holmes had imagined, times had not been easy with him. Ahogy Holmes képzelte, nem könnyű idők jártak rá. Without exactly accusing him of being responsible for our presence, the professor had been very rough and rude in his speech, and evidently felt some strong grievance.
Anélkül, hogy egyenesen a mi jelenlétünkkel vádolta volna, a professzor nagyon nyers és goromba volt beszédében, és nyilvánvalóan erős sérelmet érzett. This morning he was quite himself again, however, and had delivered his usual brilliant lecture to a crowded class. Ma reggel azonban ismét teljesen önmaga volt, és szokásos ragyogó előadását tartotta meg zsúfolt hallgatóság előtt. Apart from his queer fits, said Bennet, he has actually more energy and vitality than I can ever remember, nor was his brain ever clearer. Különös rohamáitól eltekintve, mondta Bennet, valójában több energiája és életereje van, mint amennyire bármikor emlékszem, és agya sem volt soha tisztább. But it's not he. It's never the man whom we have known. De nem ő az. Soha nem az az ember, akit ismertünk. I don't think you have anything to fear now for a week at least, Holmes answered. Nem hiszem, hogy most legalább egy hétig bármitől is tartania kellene, felelte Holmes. I am a busy man, and Dr. Watson has his patients to attend to. Elfoglalt ember vagyok, és Dr. Watsonnak is megvannak a betegei. Let us agree that we meet here at this hour next Tuesday, and I shall be surprised if before we leave you again, we are not able to explain, even if we cannot perhaps put an end to your troubles. Égezzünk meg, hogy jövő kedden ugyanebben az órában találkozunk itt, és meglepődnék, ha mielőtt ismét elhagynánk, nem tudnánk megmagyarázni, ha talán nem is vetni véget a bajainak. Meanwhile, keep us posted in what occurs. Addig is tartson minket értesülve a történtekről. I saw nothing of my friend for the next few days, but on the following Monday evening I had a short note asking me to meet him next day at the train. A következő néhány napban nem láttam barátomat, de a rákövetkező hétfő este kaptam egy rövid üzenetet, amelyben kérte, hogy másnap a vonaton találkozzunk. From what he told me as we traveled up to Camford, all was well. The peace of the professor's house had been unruffled, and his own conduct perfectly normal. Abból, amit útközben Camford felé elmesélt, minden rendben volt, a professzor házának békéje háborítatlan volt, és saját viselkedése tökéletesen normális. This also was the report which was given us by Mr. Bennet himself when he called upon us that evening at our old quarters in the Chequers. Ugyanezt a jelentést kaptuk Bennet úrtól is, amikor aznap este felkeresett minket régi szállásunkon, a szaktáblában. He heard from his London correspondent today. Ma kapott hírt londoni levelezőtársától. There was a letter and there was a small packet, each with a cross under the stamp, which warned me not to touch them. Volt egy levél és egy kis csomag, mindegyiken a bélyeg alatti kereszt, amely arra figyelmeztetett, hogy ne nyúljak hozzájuk. There has been nothing else. Más nem történt. That may prove quite enough, said Holmes grimly. Ez bizonyulhat éppen elegendőnek, mondta Holmes komoran. Now, Mr. Bennet, we shall, I think, come to some conclusion tonight. Most, Bennet úr, ma éjjel, úgy vélem, valamilyen következtetésre jutunk. If my deductions are correct, we should have an opportunity of bringing matters to a head. Ha a következtetéseim helyesek, lehetőségünk lesz a dolgokat dűlőre vinni. In order to do so, it is necessary to hold the professor under observation. Ehhez szükséges a professzort megfigyelés alatt tartani. I would suggest, therefore, that you remain awake and on the lookout. Azt javasolnám ezért, hogy maradjon ébren és legyen résen. Should you hear him pass your door, do not interrupt him, but follow him as discreetly as you can. Ha hallja, hogy elhalad az ajtaja előtt, ne tartóztassa fel, hanem kövesse olyan észrevétlenül, ahogy csak tudja. Dr. Watson and I will not be far off. Dr. Watson és én nem leszünk messze. By the way, where is the key of that little box of which you spoke? Apropó, hol van az a kulcs ahhoz a kis dobozhoz, amelyről beszélt? Upon his watch chain. Az óraláncon. I fancy our researches must lie in that direction. Úgy sejtem, kutatásainknak abba az irányba kell majd fordulniuk. At the worst, the lock should not be very formidable. A legrosszabb esetben a zár nem lehet túl nagy feladat. Have you any other able-bodied man on the premises? Van-e más éptestű férfi a háznál? There is the coachman, MacPhail.
Ott van a kocsis megfél. Where does he sleep? Hol alszik? Over the stables. Az istálló felett. We might possibly want him. Esetleg szükségünk lehet rá. Well, we can do no more until we see how things develop. Nos, nem tehetünk többet, amíg nem látjuk, hogyan alakulnak a dolgok. Goodbye, but I expect that we shall see you before morning. Isten önnel. De arra számítok, hogy reggel előtt még látjuk. It was nearly midnight before we took our station among some bushes immediately opposite the hall door of the professor. Csak nem éjfél volt, mire elfoglaltuk állásunkat néhány bokor között, közvetlenül a professzor előcsarnoki ajtajával szemben. It was a fine night, but chilly, and we were glad of our warm overcoats. Szép éjszaka volt, de hűvös, és örültünk meleg felöltőnknek. There was a breeze, and clouds were scudding across the sky, obscuring from time to time the half moon. Szellő fújdogált, és felhők száguldottak az égen, időnként eltakarva a félholdat. It would have been a dismal vigil were it not for the expectation and excitement which carried us along, and the assurance of my comrade that we had probably reached the end of the strange sequence of events which had engaged our attention. Szivár virrasztás lett volna, hanem a várakozás és az izgalom tartott volna bennünket, és társam biztosítása, hogy valószínűleg a figyelmünket lekötő különös eseménysorozat végéhez értünk. If the cycle of 9 days holds good, then we shall have the professor at his worst tonight, said Holmes. Ha a 9 napos ciklus érvényes, akkor ma éjjel a professzor a legrosszabb állapotában lesz, mondta Holmes. The fact that these strange symptoms began after his visit to Prague, that he is in secret correspondence with a Bohemian dealer in London, who presumably represents someone in Prague, and that he received a packet from him this very day, all point in one direction. Az a tény, hogy ezek a különös tünetek prágai látogatása után kezdődtek, hogy titkos levelezésben áll egy londoni cseh kereskedővel, aki feltehetően valakit képvisel Prágában, és hogy éppen a mai napon kapott tőle egy csomagot, mind egy irányba mutat. What he takes and why he takes it are still beyond our ken, but that it emanates in some way from Prague is clear enough. Hogy mit szed és miért szedi, az még kívül esik ismereteinken, de hogy az valamilyen módon Prágából ered, az eléggé nyilvánvaló. He takes it under definite directions which regulate this 9th day system, which was the first point which attracted my attention. Meghatározott utasítások szerint szedi, amelyek szabályozzák ezt a 9 napos rendszert, ami volt az első pont, amely felkeltette a figyelmemet. But his symptoms are most remarkable. De a tünetei rendkívül figyelemre méltóak. Did you observe his knuckles? Észrevette a bütykeiket. I had to confess that I did not. Be kellett vallanom, hogy nem. Thick and horny in a way which is quite new in my experience. Vastagok és szarusak, olyan módon, ami tapasztalataimban teljesen új. Always look at the hands first, Watson. Mindig először a kezeket nézze, Watson. Then cuffs, trouser knees and boots. Aztán a manzsettákat, a nadrág térdeit és a cipőket. Very curious knuckles which can only be explained by the mode of progression observed by. Nagyon különös bütyköket, amelyeket csak az a fajta helyváltoztatás magyarázhat, amelyet megfigyelt. Holmes paused and suddenly clapped his hand to his forehead. Holmes elhallgatott, és hirtelen a homlokára csapott. Oh, Watson, Watson, what a fool I have been! Oh, Watson, Watson, mekkora bolond voltam! It seems incredible, and yet it must be true. Hihetetlennek tűnik, és mégis igaznak kell lennie. All points in one direction. Minden egy irányba mutat. How could I miss seeing the connection of ideas? Hogyan téveszthettem szem elől a gondolatok összefüggését? Those knuckles. How could I have passed those knuckles? Azok a bütykok. Hogyan mehettem el azok mellett a bütykok mellett? And the dog. És a kutya. And the ivy. És a repkény. It's surely time that I disappeared into that little farm of my dreams. Ideje lenne, hogy eltűnjek abban a kis álomtanyán. Look out, Watson!
Vigyázzon, Watson! Here he is. Itt van. We shall have the chance of seeing for ourselves. Lehetőségünk lesz saját szemünkkel látni. The hall door had slowly opened, and against the lamplit background we saw the tall figure of Professor Presbury. Az előcsarnok ajtaja lassan kinyílt, és a lámpafényes háttérben megpillantottuk Presbury professzor magas alakját. He was clad in his dressing gown. Házi köntösét viselte. As he stood outlined in the doorway, he was erect, but leaning forward with dangling arms, as when we saw him last. Ahogy az ajtóban körvonalazódva állt, egyenes volt, de előrehajolt lógókarokkal, ahogy utoljára láttuk. Now he stepped forward into the drive, and an extraordinary change came over him. Most kilépett a felhajtóra, és rendkívüli változás ment végbe rajta. He sank down into a crouching position and moved along upon his hands and feet, skipping every now and then as if he were overflowing with energy and vitality. Guggolásba ereszkedett, és kezein és lábain haladt előre, időnként szögdécselve, mintha energia és életerő feszítené. He moved along the face of the house and then round the corner. A ház homlokzata mentén haladt, majd bekanyarodott a sarkon. As he disappeared, Bennet slipped through the hall door and softly followed him. Amint eltűnt, Bennet besurrant az előcsarnok ajtaján és halkan követte. Come, Watson, come, cried Holmes, and we stole as softly as we could through the bushes until we had gained a spot whence we could see the other side of the house, which was bathed in the light of the half-moon. Jöjjön, Watson, jöjjön! Kiáltotta Holmes, és olyan halkan lopóztunk a bokrokon át, amennyire csak tudtunk, amíg elértünk egy pontot, ahonnan a ház másik oldalfalát láthattuk, amelyet a félhold fénye fürdette. The professor was clearly visible, crouching at the foot of the ivy-covered wall. A professzor tisztán látható volt, amint a repkénnyel borított fal tövében guggolt. As we watched him, he suddenly began with incredible agility to ascend it. Ahogy figyeltük, hirtelen hihetetlen fürgességgel kezdett felfelé mászni rajta. From branch to branch he sprang, sure of foot and firm of grasp, climbing apparently in mere joy at his own powers, with no definite object in view. Ágról ágra szökelt, biztos lábbal és erős fogással, láthatóan pusztán a saját képességei feletti örömében mászva, minden határozott cél nélkül. With his dressing gown flapping on each side of him, he looked like some huge bat glued against the side of his own house, a great square dark patch upon the moonlit wall. Házi köntöse két oldallán csapkodott, úgy nézett ki, mint valami hatalmas denevér, amely saját háza falára tapadt, egy nagy, négyszögletes sötét folt a holdfényes falon. Presently he tired of this amusement, and dropping from branch to branch, he squatted down into the old attitude and moved towards the stables, creeping along in the same strange way as before. Nem sokára megunta ezt a szórakozást, és ágról ágra ereszkedve a régi testtartásba guggolt, és az istálló felé indult, ugyanolyan különös módon kúszva, mint korábban. The wolfhound was out now, barking furiously, and more excited than ever when it actually caught sight of its master. A farkaskutya kinn volt, vadul ugatott, és izgatottabb volt, mint valaha, amikor ténylegesen megpillantotta gazdáját. It was straining on its chain, and quivering with eagerness and rage. Feszítette a láncát, és remegett a buzgóságtól és a dühtől. The professor squatted down very deliberately, just out of reach of the hound, and began to provoke it in every possible way. A professzor nagyon szándékosan leguggolt, éppen a kutya hatókörén kívül, és minden lehető módon ingerelni kezdte. He took handfuls of pebbles from the drive, and threw them in the dog's face, prodded him with a stick which he had picked up, flicked his hands about only a few inches from the gaping mouth, and endeavored in every way to increase the animal's fury, which was already beyond all control. Marokszám kapott fel kavicsokat a felhajtóról, és a kutya arcába dobta. Böködni kezdte egy felvett pálcával, kezét csak néhány hüvelyknyíre lóbálta a tátogó szájától, és minden módon arra törekedett, hogy fokozza az állat dühét, amely már minden irányítás felett volt. In all our adventures, I do not know that I have ever seen a more strange sight than this impassive and still dignified figure, crouching frog-like upon the ground,
and going to a wilder exhibition of passion, the maddened hound, which ramped and raged in front of him, by all manner of ingenious and calculated cruelty. Minden kalandunk során nem tudom, láttam-e valaha különösebb látványt, mint ezt a közönyös és mégis méltóságteljes alakot, amint békaszerűen guggol a földön, és leleményes és kiszámított kegyetlenség minden nemével egyre vadabb szenvedélykitörésre ösztökéli a megvadult kutyát, amely előtte tombolt és dühöngött. And then in a moment it happened. És aztán egy pillanat alatt megtörtént. It was not the chain that broke, but it was the collar that slipped, for it had been made for a thick-necked Newfoundland. Nem a lánc szakadt el, hanem a nyakörv csúszott le, mert vastag nyakú újfundlandi kutyának készült. We heard the rattle of falling metal, and the next instant dog and man were rolling on the ground together, the one roaring in rage, the other screaming in a strange shrill falsetto of terror. Hallottuk a lehulló fém csörgését, és a következő pillanatban kutya és ember együtt hemperegtek a földön. Az egyik dühösen bőgött, a másik különös, éles fejhangon visított a rémülettől. It was a very narrow thing for the professor's life. A professzor élete hajszálon múlt. The savage creature had him fairly by the throat. Its fangs had bitten deep, and he was senseless before we could reach them and drag the two apart. A vad teremtés de rékasan megragatta a torkánál. Agyarai mélyre haraptak, és mire odaértünk és széthúztuk a kettőt, már eszméletlen volt. It might have been a dangerous task for us, but Bennett's voice and presence brought the great wolfhound instantly to reason. Veszélyes feladat lehetett volna számunkra, de Bennett hangja és jelenléte azonnal észretérítette a nagy farkaskutyát. The uproar had brought the sleepy and astonished coachman from his room above the stables. A zűrzavar előhozta az álmos és megdöbbent kocsist az istálló feletti szobájából. I'm not surprised, said he, shaking his head. Nem lepődöm meg, mondta fejét rázva. I've seen him at it before. Láttam már, amint ezt csinálja. I knew the dog would get him sooner or later. Tudtam, hogy a kutya előbb-utóbb elkapja. The hound was secured, and together we carried the professor up to his room, where Bennett, who had a medical degree, helped me to dress his torn throat. A kutyát lekötöttük, és együtt felvittük a professzort a szobájába, ahol Bennett, akinek orvosi diplomája volt, segített bekötözni a feltépett torkát. The sharp teeth had passed dangerously near the carotid artery, and the hemorrhage was serious. Az éles fogak veszélyesen közel jártak a nyaki verőérhez, és a vérzés súlyos volt. In half an hour the danger was past. I had given the patient an injection of morphia, and he had sunk into deep sleep. Fél óra alatt elmúlt a veszély, morfiuminjekciót adtam a betegnek, és mély álomba merült. Then, and only then, were we able to look at each other and to take stock of the situation. Akkor, és csak akkor tudtunk egymásra nézni, és felmérni a helyzetet. I think a first-class surgeon should see him, said I. Úgy vélem, egy elsőrangú sebésznek kellene megvizsgálnia. Mondtam. For God's sake, no, cried Bennett. Az Isten szerelmére ne, kiáltotta Bennett. At present the scandal is confined to our own household. Jelenleg a botrány a saját háztartásunkra korlátozódik. It is safe with us. Nálunk biztonságban van. If it gets beyond these walls, it will never stop. Ha túljut ezeken a falakon, soha nem áll meg. Consider his position at the university, his European reputation, the feelings of his daughter. Gondoljon a helyzetére az egyetemen, európai hírnevére, a lánya érzéseire. Quite so, said Holmes. Teljesen igaz, mondta Holmes. I think it may be quite possible to keep the matter to ourselves, and also to prevent its recurrence now that we have a free hand. Úgy vélem, igenis lehetséges a dolgot magunk között tartani, és most, hogy szabad kezünk van, megakadályozni az ismétlődését is. The key from the watch chain, Mr. Bennet. A kulcsot az óraláncról, Bennet úr. Macphail will guard the patient and let us know if there is any change. Macphail őrzi a beteget,
és szóljon, ha bármi változás van. Let us see what we can find in the professor's mysterious box. Lássuk, mit találunk a professzor titokzatos dobozában. There was not much, but there was enough. An empty file, another nearly full, a hypodermic syringe, several letters in a crabbed foreign hand. Nem volt sok, de elegendő volt. Egy üres fiola, egy másik majdnem teli, egy fecskendő, több levél apró, külföldi kézírással. The marks on the envelopes showed that they were those which had disturbed the routine of the secretary, and each was dated from the commercial road and signed A. Dorak. A borítékokon lévő jelek mutatták, hogy ezek voltak azok, amelyek megzavarták a titkár megszokott rendjét, és mindegyik a Commercial Roadról volt keltezve, és A. Dorak aláírással ellátva. They were mere invoices to say that a fresh bottle was being sent to Professor Presbury, or receipts to acknowledge money. Puszta számlák voltak, amelyek jelezték, hogy új üveget küldenek Presbury professzornak, vagy nyugták pénz átvételéről. There was one other envelope, however, in a more educated hand and bearing the Austrian stamp with the postmark of Prague. Volt azonban egy másik boríték is, műveltebb kézírással és osztrák bélyeggel, prágai postabélyegzővel. Here we have our material, cried Holmes, as he tore out the enclosure. Itt van az anyagunk, kiáltotta Holmes, miközben kitépte a mellékelt levelet. Honored colleague, it ran. Tisztelt kolléga, szólt a levél. Since your esteemed visit, I have thought much of your case, and though in your circumstances there are some special reasons for the treatment, I would nonetheless enjoin caution, as my results have shown that it is not without danger of a kind. Nagra begsült látogatása óta sokat gondolkodtam az esetén, és bár az ön körülményei között vannak különleges okok a kezelésre, mégis óvatosságra inteném, mert eredményeim azt mutatták, hogy nem mentes bizonyos veszélyektől. It is possible that the serum of anthropoid would have been better. Lehetséges, hogy az emberszabású majom széruma jobb lett volna. I have, as I explained to you, used black-faced langur because a specimen was accessible. Mint kifejtettem önnek, a fekete arcú langurt használtam, mert egy példány elérhető volt. Langur is, of course, a crawler and climber, while anthropoid walks erect, and is in all ways nearer. Egy langur természetesen mászó és kúszó, míg az emberszabású majom egyenesen jár, és minden tekintetben közelebb áll. I beg you to take every possible precaution that there be no premature revelation of the process. Kérem, tegye meg minden lehetséges óvintézkedést, hogy az eljárás idő előtt ne kerüljön nyilvánosságra. I have one other client in England, and Dorak is my agent for both. Van egy másik ügyfélem Angliában, és Dorak mindkettőjük ügynöke. Weekly reports will oblige. Heti jelentéseket kérek. Yours with high esteem, H. Lowenstein. Mély nagyrabecsüléssel, H. Lowenstein. Lowenstein! Lowenstein! The name brought back to me the memory of some snippet from a newspaper which spoke of an obscure scientist who was striving in some unknown way for the secret of rejuvenescence and the elixir of life. A név visszaidézett egy újságtöredék emlékét, amely egy ismeretlen tudósról szólt, aki valamilyen ismeretlen módon a megfiatalodás titkáért és az élet elixírjéért küzdött. Lowenstein of Prague. A prágai Lowenstein. Lowenstein with the wondrous strength-giving serum, tabooed by the profession because he refused to reveal its source. Lowenstein a csodálatos erőt adó szérummal, amelyet a szakma kiátkozott, mert megtagadta forrásának felfedését. In a few words I said what I remembered. Néhány szóval elmondtam, amire emlékeztem. Bennett had taken a manual of zoology from the shelves. Bennett egy zoológiai kézikönyvet vett le a polcról. Langur, he read. The great black-faced monkey of the Himalayan slopes, biggest and most human of climbing monkeys. Langur, olvasta, a himalajai legtők nagy, fekete arcú majma, a mászó majmok legnagyobbika és legemberszabásúbbja. Many details are added. Sok részlet van még hozzáfűzve. Well, thanks to you, Mr. Holmes, it is very clear that we have traced the evil to its source.
Nos, önnek köszönhetően, Holmes úr, teljesen világos, hogy visszavezettük a bajt a forrásáig. The real source, said Holmes, lies, of course, in that untimely love affair, which gave our impetuous professor the idea that he could only gain his wish by turning himself into a younger man. Az igazi forrás, mondta Holmes. Természetesen abban az időszerűtlen szerelmi ügyben rejlik, amely lángoló professzorunkat arra a gondolatra juttatta, hogy vágyát csak úgy érheti el, ha fiatalabb emberré változik. When one tries to rise above nature, one is liable to fall below it. Amikor az ember megpróbál a természet fölé emelkedni, könnyen alája süllyed. The highest type of man may revert to the animal if he leaves the straight road of destiny. Egy legmagasabb rendű ember is visszasüllyedhet az állatiba, ha elhagyja a végzet egyenes útját. He sat musing for a little with the phial in his hand, looking at the clear liquid within. Egy darabig elgondolkodva ült a fiolával a kezében, nézve benne az átlátszó folyadékot. When I have written to this man and told him that I hold him criminally responsible for the poisons which he circulates, we will have no more trouble. Ha írtam ennek az embernek és közöltem vele, hogy büntetőjogilag felelősnek tartom a mérgekért, amelyeket forgalmaz, nem lesz több bajunk. But it may recur. De megismétlődhet. Others may find a better way. Mások jobb módszert találhatnak. There is danger there, a very real danger to humanity. Veszély rejlik ebben. Nagyon is valós veszély az emberiségre. Consider, Watson, that the material, the sensual, the worldly would all prolong their worthless lives. Gondolja meg, Watson, hogy az anyagiasak, az érzékiek, a világiak mind meghosszabbítanák értéktelen életüket. The spiritual would not avoid the call to something higher. A szellemiek nem térnének ki a magasabb rendű hívás elől. It would be the survival of the least fit. A legkevésbé alkalmasabbak túlélése lenne. What sort of cesspool may not our poor world become? Micsoda pöcögödör is válhat szegény világunkba? Suddenly the dreamer disappeared, and Holmes, the man of action, sprang from his chair. Hirtelen eltűnt az álmodozó, és Holmes, a tettek embere, felugrott a székéből. I think there is nothing more to be said, Mr. Bennet. Úgy vélem, nincs több mondanivaló, Bennet úr. The various incidents will now fit themselves easily into the general scheme. A különféle események most könnyedén beilleszkednek az összképbe. The dog, of course, was aware of the change far more quickly than you. A kutya természetesen sokkal gyorsabban észrevette a változást, mint önök. His smell would ensure that. A szaglása biztosította ezt. It was the monkey, not the professor, whom Roy attacked, just as it was the monkey who teased Roy. A majmot támadta meg Roy, nem a professzort, ugyanúgy, ahogy a majom volt az, aki ingelte Royt. Climbing was a joy to the creature, and it was a mere chance, I take it, that the pastime brought him to the young lady's window. A mászás öröm volt a teremtménynek, és puszta véletlen volt, úgy vélem, hogy ez a szórakozás a fiatal hölgy ablakához vitte. There is an early train to town, Watson, but I think we shall just have time for a cup of tea at the Checkers before we catch it. Van egy korai vonat a városba, Watson, de azt hiszem, lesz még éppen időnk egy csésze teára a szaktáblában, mielőtt elérjük. The end. Thank you for listening, and please subscribe for more bilingual listening material such as this. We wish you a wonderful day and best of luck in your language learning journey.